hogy pont sötétbe értünk ide, és így kell parkolni. Nem mindegy, nekem de... Jaj! Jó, Máté. Neked a legjobb. Mi? Neked a legjobb, Máté. Nagyon jó, most miskázott be az egész flót. Ne húgy, geci. Pont jó lett. Fasz. Én még nem basztam. Pont úgy miskázik az egész, hogy jó lesz. Ezt leklippelem, vissza fogom nézni, és mutatni. Mert ilyet még tényleg nem láttam az egész életemben. Ez kurva jó. Menjél már. Marci! Szia! Azt a cool! Jú, jó vagy? Mondom, nézem! Jó, 3 sáv lesz. Talán bemész a középsávba, meg Nem mondtam, hogy megyek be a külsőbe? Belsőbe? Üdes szót nem szóltál. Akkor bocsánat. Na mit mi elétek vagyunk. Úgy kell neked. Dőr bele. Dőr bele. Szia, Máté. Te hülye vagy, édes jó Istenem. Ajaj, az baj. Gépészkedés. Ajaj. Miért legszesz jobbra? De ilyennel meg ne csináld ezt. Máté. Menjen. Basz meg. Tűzoltó. Miért nem féket? Nyugi. Csak engine kivillant. Nem is értem miért. Jó van, visszatöltöm az emizé, hál' Istennek, World of Trucks 8. Ja, 10, 13, 12, hát igen. Én 44 hat így összességében, az teljesen jó. A belső megáll. Ne húzz rám! Légy az szíves, ott mit mit csinálsz? Mi az apád faszát csinálsz? Azt Kurva édesanyád. Az gyönyörű! Milyen hangja van? Biff, patka. Jaj! Ez nem csak patka volt. Azaz. Ezt láttad? Nem, figyeltem. A hangját figyelj. Lőjen. Megúttam. Mit? Lesz egy... Nem, ezt. Most ez rendben, annyi. Ezt tiszta te vagy? Ne. Na miért? Leklippelem, nem tudom meg. Azt a faszom kombit, hogy most mi a szürkét. Jó. Ezt büntesd meg. Meg lesz. Mindjárt. Szólok. Most lesz melletted. Mindjárt. Büntesd meg. Biff. Jaj! Jaj, de arrébb csúszott, szerencsétlen. Beraktor a belsőbe, vágod? Látom. Na jön már megint a Hyundai. Büntesd meg megint? Na. Azt ha melletted. Dőr! Nem jön el. Ez nagyon jó. Magyarok vagytok, hogy szóbaltatok veletek rendesen? Hát úgy igazából voltunk egy ilyen... Hogy mondjam, ilyen panziószerűség. Tudom, olyan aki hülye. Marci? Jával? Hova mész? Vele mentél, Marci. Te hova mész? Máté, hova mész? Te hova mész? Hülye gyerek, meg egy Mi? Hát gyerek. te hova mész? Marci, te rossz helyre mentél. Mi? Nem, nekem erre mutatja. Nem erre mutatja. Nem. Nézd már, GPS merre mutatja, ott kell visszafordulni. Akkor a hurok majd, hogy nyakat köré függ. Viccelek. Apád, mi? Hát de nem, hogy vissza tud jönni, nézd csak. Vissza tud Fönt jönni. kellett volna menni, Marci. Mindjárt visszajön. Hát az oké. Mi? Igen, mi? Ez fasság. Hova mész, Máté? Arra Máté, mutattam. hova mész? Merre mész? Máté, merre mész? Hagyjam meg. Máté! De merre mész? Hát nem hallja kell. Máté! Hogy mondjam? Máté! Ugye két oldalra. Azaz.
Az már problém volt.